Hős István, Farkasrét. Ma bejártam az egyszer volt Budapestet, a temetőt. A hegyi sírokon nevek a gyerekkori tévéadásokból, tankönyvekből, és ismeretlenek, akik karonülőként megcsodáltak az utcán. A fehér kisbundámban én, 10 éves lódenkabátban ők. A város másképp zajos, másképp büdös, másképp pusztul, mint akkor. A fehér-fekete bordókő alatt ők. Szemüvegesen, rossz füllel, lecsiszolt fogakkal én. Az élet másképp zajos, másképp büdös, másképp pusztul, mint amikor nem az enyém, hanem a felnőtteké volt. Már nincsenek is felnőttek. Vagy épp kiveszőben van.